van. Peti, basz fel! Peti, mit csinálsz? Hatodik napja ebben a szarban, ungat Petike ólecsét ír fel a falra. Kicseszett utcakban nem bírja senki, már 3 napja nem tudunk aludni. Mi lesz a 2 kutyámmal? Hát nem eteti őket senki. Meg a pincében a kurvát karja, azokat úgysem érdekli senki. Ó, hogy szarná már ki a kulcsot, már majd egy hete, hogy a szarban turkálok. De továbbra sem találok semmit, a helyzet kezd reménytelenné válni. Olyat szartam a budiba, kurva, büdös vagy, nagyon durva, kezdek beájulni. Közben hallom az egereket, hogy basznak, érzem, kezdek megőrülni. Úristen, megtaláltam Petike kezében, azzal írkált a falra. Ó Petikém, hogy ezt eddig nem mondtad, majd menjünk innen a buszba. Hatodik napja ebben a szarban, ungar Petike ólecsét ír fel a falra. Kicseszett utcakban nem bírja senki, már 3 napja nem tudunk aludni. Mi lesz a 2 kutyámmal? Hát nem eteti őket senki. Meg a pincében a kurváddal, ja azokat úgysem érdekli senki. Hogy szarnám már ki a kulcsot, már majd egy hete, hogy a szarban turkálok. De továbbra se találok semmit, a helyzet kezd reménytelenné válni. Olyat szartam a budiba, kurva, büdös vagy, nagyon durva, kezdek beájulni. Közben hallom az egereket, hogy basznak, érzem, kezdek megőrülni. Olyat szartam a budiba, kurva, büdös van, nagyon durva, kezdek beájulni. Közben hallom az egereket, hogy basznak, érzem, kezdek megőrülni. Isten, megtaláltam Petike kezében, azzal írkált a falra. Ó Petikém, hogy ezt eddig nem mondtad, nagy menj.